semmivel nem lehet spórolni. Munkabér rendesen kifizetve, jelenléti vezetve, közterhek leróva, amit kell. Azt el kell felejteni most már a mezőgazdaságban, hogy fekete foglalkoztatás. Akkor lett cumi, mikor viszonyom a fazit. Gázfűtéses kazán biztosítja a hőt, az elektromos motor pedig a levegő ventilációját. A zöld dohányból egy csodálatos sárga vagy világos barna dohány kerül. Ez egy kémiai folyamat. A dohányterületünk az 65 hektár, az összterületünk a 150 hektár. És a többében más kultúra van, szántóföldi kultúra. 25 és 30-35 főre van szükség, attól függ. Sajnos nem mindig mi határozzuk meg, hanem amennyien jönnek. Nálunk az a rendszer van, hogy 6 munkanap van, 6 kamránk van. Minden nap egyet takarítunk be, egyet szedünk ki. Vasárnap így nem dolgozunk. Olyan hőfokról indulunk, mint a külső hőmérséklet, 28-30 fok, és 68-70 fokkal fejezzük be, és ez a 6 nap erről szól. A szüleim, akik a 20-as években születtek, azok is végig dohánytermesztés, és a nagyszüleim is, akik még az 1800-as évek végén születtek. Rendkívül szélsőséges volt júliusban 100 és 200 mm közötti csapadék, gyakorlatilag állandóan esett. Augusztusban egy szem sem, írjuk. Hova teszed? Hova teszed? Nem tudom. Ja, így már jó. Figyelj oda, jó? Na. A nagy nemzedék az kiöregedett, aki még értett hozzá, meg szeretett dolgozni. A fiataloknak meg nem az az álma, hogy esőbe a földet túrják. Életemben nem dohányoztam.